Elmondtam már, hogy nem tudod több mesét. Különben is ne zavard. Látod, hogy nem érett rá. Újságot olvasni. Mondom, hogy nem érek rá. Na jó, várj. Szaladj el Rémusz bácsihoz. Ő biztos tud egy pár mesét. Hullól. A róka megfogja a nyulat, mert ha megfogja, akkor ne mesélj róla. Megfogja, az nem olyan bizonyos. Á, persze, mert a gyorsabb a rókánál. Igen ám, csak hogy a róka az meg nagyon ravasz állat. Mégis megfogja a róka a nyulat? Mondtam már, hogy az nem olyan bizonyos. Van olyan nyúl, amelyik ravaszabb még a rókánál is. Akkor erről az okos nyúlról mesélj nekem. Meg a ravasz rókáról. No, És merre felejtsük a szurokba. Na, egyszer volt, hol nem volt. Volt egyszer egy nyúl. Úgy hívták, hogy nyúl. És volt egyszer egy róka. Úgy hívták, hogy róka. Szép időnk van, ha süt a nap. Na, úgy látom, ez nagyon hal. Hangosabban mondom neki, rendben? Na. Szia, idegen! Most már kiabálok is! Nyisd ki a füved! Azonban a szurokban ma nem válaszol. A róka meg megtűnt a bokrba. A nyúl pedig egyre idegesebb lett, hogy az idegen nem is felel, és nem is mozdul. Jaj, de ideges vagyok! Pedig én nyúl általában nyugodt vagyok. Nyúl nyugodt. Na, akkor most már lassan kihoz a tüst. Na, végetűrésben! Na, figyelj ide, te idegen! Először is megtanítalak téged az illemszabályokra. Na, ha idegennek találkozunk, akkor